A Winget egy beépített csomagkezelő a Windowsban, hasonló a Linuxban lévő APT-hez és a DNF-hez. Képes frissíteni a gépen lévő programokat. A Winget segítségével programot is tudunk telepíteni a Microsoft saját alkalmazástárából. A programok törlésére is van lehetőség. A Winget egy parancsolos felület, a rendszergazdák munkáját nagyon megkönnyíti. Indítsunk egy parancsolt rendszergazdaként, és írjuk be a Winget Upgrade parancsot. Ilyenkor kilistázza a gépen lévő programok közül azokat, amikhez frissítés elérhető. Az ID oszlopban lévő nevek a frissíthető programok egyedi azonosítói. Ha valamelyik ID-t beírjuk a Winget Upgrade parancs után, majd Enter ütünk, egyesével frissíthetjük a programokat. Ha beírjuk a Winget Upgrade szóköz --al parancsot és Enter ütünk, akkor az összes frissíthető program automatikusan frissülni fog egymás után. Ez néhány percet vesz igénybe, beavatkozást nem fog kérni a számítógép. Most nézzük meg, hogyan kell programot telepíteni. A példában megmutatom, hogyan kell telepíteni a 7-zip tömörítő programot. Írjuk be a parancssorba a Winget Search 7-zip parancsot, majd üssünk Entert. Az ID oszlopban szereplő nevét másoljuk ki, majd írjuk be azt a Winget szóköz install parancs után, és nyomjunk Entert. Lehetőség van arra is, hogy egy programnak egy megadott akár korábbi verzióját telepítsük. A Winget Show után, ha beírjuk a telepíteni kívánt program ID-ját, majd beírjuk a --/ versions paramétert, akkor Enter lenyomására kilistázza az alkalmazástárban a program elérhető verzióit. A Winget install után írjuk be a program ID-ját, majd a --/ version után írjuk be a telepítendő verzió számát. Enter lenyomása után a kívánt verziót fogjuk telepíteni. A Winget csomagkezelővel a telepített programokat is tudjuk törölni. A Winget list paranccsal listázzuk ki a telepített programokat. Másoljuk ki annak a programnak az ID-ját, amit törölni akarunk, és írjuk be azt a Winget remove parancs után, aztán nyomjunk Entert. Ennek hatására törli a beírt programot. A telepített programok közül, amit akarunk, rögzíthetjük a jelenlegi verzión, így az a továbbiakban nem fog frissülni. A Winget pin add parancs után írjuk be a rögzíteni kívánt program ID-ját, és Enter lenyomása után az már nem fog többé frissülni. Ez akkor hasznos, ha a program jelenlegi verzióját megszoktuk, vagy ismert hiba van az újabb verziókban. A rögzítést a Winget pin remove paranccsal tudjuk törölni. Írjuk utána a korábban rögzített program ID-ját. Ha tetszett a videó, iratkozz fel, és ne felejtsd el benyomni a csengőt is, hogy értesülj a későbbi videóimról.